A fiúk játszanak. Nem! Helyesebben Vince játszott egészen addig, míg Ábel el nem vette az összes mozdonyt. Igaz? Ott sorakoznak a mozdonyok. Bizony. Óriási a forgalom a Sodor-szigeti vasúton. És Vince nagyon imádja. Itt a forgatagot. Ugye? Kicsi Vince. Göly. Na, közben meg érdekeltük a Bob the Builder-t. Bob the Builder. Bob the Builder. Na, gyere, álljál föl, kicsim. Na, gyere. Vince? Vince eltekeredett. Azaz, errefele gyere, kicsim. Vince most pánikban van, mert hátában, mint egy bogár. Ez így. Mi a hír a Sodor-szigeti vasúton, Ábel? Mi történt most? Meséld el. Ki vezeti a sort? Úristen! De hát széthúznak a vonatok. Ott egy piros, meg ott egy kék vonat a másik oldalán. Ellenkező irányba húzzák a rakományt. Nem. Ha nem? Ők veszekednek a vagonokon. Aztán is miért veszekednek? Másik húzza a vagon. Másik húzza a vagont, igen. A másik beír, viszonylag. Itt vannak a vagonok, kérem szépen, meg Ábel feneke. Ezt nyomta. Igen, mert mi van? Köd van, ugye? És akkor megszólal a ködriasztó. Ez a köd. Igen. Akkor megszól. Vince játszik. Itt van köd és megszól. Ez így van. Ezt jelenti a mozdonyoknak. Olyan világos, hogy... Van, Mi? nem köd. Aha. Hallom. Ilyenkor köd van, amikor ez jelez, akkor köd van, ugye? Vigyázni kell a mozdonyoknak. Ha? Na, Vince egy utolsó mosoly. Vince? Igen, jól mondod. Aha, értem. Köszönjük szépen a beszámolót.